Így működik a prototípusa annak a beteg ágynak, amelyet az ISS BT makói székhelyén fejlesztettek ki. Az ágyat a Debreceni Egyetemmel közösen fejleszti a makói cég, uniós támogatásként 145 millió forintot nyertek. A projekt 2013-ban indult. A szokásos funkciókon kívül azt a funkciót is tudja, hogy az ágyat vagy a beteget ülőhelyzetbe hozza és kiforgatja, tehát az ágy hosszanti tengelyre merőleges állapotba hozza. Innentől kezdve a beteg, egy nehezen mozgó beteg is esetleg lábra tud állni, járókerettel mozgásképp mozogni tud, el tudja foglalni a helyét egy kerekes székben, illetve különböző foglalkoztató asztal segítségével, ha csak ülni tud, és a környezetét látja egyáltalán függőleges helyzetben, és étkezni tud, és nincs a négy fal közé szorulva, egyszerűen egy jobb pszichikai állapotba kerül. A közös munka során olyan ötletek merültek fel, amelyeket szabadalmaztattunk. Eddig 3 ilyen szabadalmat sikerült beadnunk ebben az évben. A kifejlesztett betegágy hazai és nemzetközi szinten is forradalmian új terméknek számít. Ez rendkívül egyedinek számít a piacon, ez egy piaci rést céloz meg, viszont annak következtében, hogy a betegek mozgatására sokkal kisebb vagy kevesebb ápoló személyzet is elegendő, gyakorlatilag ez egy megtérülő beruházás lehet. A kórházak számára is, az egészségügyi intézmények számára, a szanatóriumok számára, és hát nyilván az ára az viszonylag borsos, tehát a magyarországi viszonyok között az otthoni betegápolás számára ez nehezebben elérhető, de nyugat-európai piacokon komoly érdeklődésünk van rá. Hogy a betegágyat ki tudják fejleszteni, a cégnek be kellett szerezni ezt a 30 millió forint értékű koordináta mérőgépet. Az egyetem által megadott paraméterek szerinti méréseket kellett elvégeznünk, és gyakorlatilag ezt a célt szolgálta ennek az eszköznek a beszerzése, alapvetően a pályázat szempontjából, de ugyanakkor ez az eszköz egy nagy pontosságú mérőgép, amely egy 2, karos mérőgép, amely 2,4 méter átmérő gömbben tud nagy pontossággal mérni, és információnk szerint itt a Dél-Alföldön nagyon kevés ilyen eszköz van, tudomásunk szerint ez az egyetlen, és lehetőség nyílik arra, hogy ezt a berendezést itt a környékbeli vállalkozások is tudják hasznosan foglalkoztatni, kihasználni, tehát partnerek vagyunk ebben. A betegágy fejlesztése idén fejeződik be, a piacokra 2015-ben kerülhet.